Janik Róbert vagyok, jogi szakleveles közgazdász. Elkötelezett híve vagyok a környezetvédelemnek, illetve a megújuló innovációknak, megújuló energiának, illetve a villanyhajtásnak. Tulajdonképpen mi is ez a Tesla, és mivel foglalkozik? Tesla az, onnan kezdjük, hogy Nikola Tesla, aki egy tudós volt, még 1856-ban született, ő találta ki a váltakozó vagy váltóáramot. Az ő filozófiája az, hogy az áramot az emberek ingyen kell, hogy kapjanak a természetből. Gyakorlatilag ez az autógyár, a Tesla Motors Incorporation, az a Tesla nevét vette fel, és 2003-ban alapították. De most már ennél több a Tesla, már nem csak az elektromos autóról szól, hanem az akkumulátorgyártásról, akkumulátorfejlesztésről, a innovációról. Hogy honnan jött az okos autó? Igen, okos autó, ez egy olyan, mint egy számítógép. Gyakorlatilag megprogramozza az ember, és az autó mindent tud. És mennyi időbe, illetve mennyi pénzbe kerül egy ilyen autó előállítása? Az előállítása kezdetben nagyon drága volt, most majd ahogy már kezdik sorozatban gyártani, már például ez a Roadster változatot már kezdték, ebből 2400 darabot gyártottak le rendelésre. Évről évre, vagy hónapról hónapra egyre nagyobb igény van rá, és egyre többet és többet gyártanak. Ez heti szinten több ezer darabot jelent. Tavaly jelent meg a Model X, ami hasonlítható egy terepjáróhoz, mint egy autóhoz. Az már egy harmadik típusa a Teslának, és most hamarosan meg fog jelenni a Model 3, és ez már az úgymond tömegautó lesz, hogy nem csak az úgymond vagyonosabb réteg tudja megvenni, hanem most már azok is, akik autóra vágynak. És mennyit költ a cég a kutatásfejlesztésre? Elég sokat. A Tesla még mindig veszteséges, és azért veszteséges, mert kutatásfejlesztésre jóval többet költ, mint amennyi még most a bevétele. És úgy körülbelül hány dolgozója van? 30 000 most már. Ide tartozik már a Solar City, az a 30 000 annyira valós szám, hogy itt már beleszámítódik az is, hogy például Európában, például Hollandiában, Tilburg városában, ott van egy összeszerelő üzem. Nem beszélve még arról, hogy rengeteg Tesla bolt, illetve szerviz van már Európa szerte is. Azon kívül Kína, Japán, Ausztrália, most már Indiában kezdtek piacot, illetve most már Szaúd-Arábiában, meg végülis a közel-keleti országokban. Ha azokat is beszámoljuk, akkor már jóval több munkatársa lesz a Teslának, vagy dolgozója lesz a Teslának. És hol, illetve mennyi Teslát gyártanak évente? Tavaly legyártottak 82 000-et, előtte lévő évben olyan 50 000 körül volt, az idénre már ilyen 200 000-re jósolják. 2018-tól a Teslának a célja, hogy 500 000 autót gyártson évente. A legnagyobb felvevő piac egyelőre az Egyesült Államok, utána következik Kína. Európai szinten Norvégiával adták el a legtöbb Teslát, most már ott tart, hogy olyan 16-17 000 Tesla van. Ez azt jelenti, hogy mivel Norvégiának a lakossága 5 millió körül van, 5 millió 100 000, és hogy kivetítjük, hogy mennyi villanyautó van Norvégiában, már az új eladott autókból 40%-ot képvisel a villanyautó. Hallottunk, hogy épülni fog egy óriás gyár, igen. Így van. És van esélye Magyarországnak arra, hogy esetleg itt épüljön meg, és hogyha igen, akkor mekkora? Igen, a gigagyár az már megépült, Nevadában található. Körülbelül 5000-5500 embert foglalkoztat. Magyarország, hogy mennyire esélyes egy ilyen gigagyár felépítéséhez, illetve egy összeszerelő üzemben is gondolkodnak európai szinten, mivel most már Hollandiában, Tilburgban már van, létezik. Itt most Közép-Európában is gondolkodtak, mert felmerült Magyarországon a neve is. Még nem tudjuk mi se, hogy most mikor fog ez eldőlni. Valószínűleg az év vége előtt el fog dőlni, hogy melyik ország kapja ezt a lehetőséget.
És milyen előnyökkel járna Magyarország számára egy ilyen gyár? Hát nagy előnyökkel, mert akkor gyakorlatilag úgy járna Magyarország, mint Hollandia, mert Hollandiába például akit szeretne Teslát vásárolni, az Hollandiába megy, Hollandiába adja le a rendelését, és gyakorlatilag az egy ellátórendszer. Magyarország is ellátórendszerként működne, és rengeteg, hát egy befektetés lenne az ország számára. Ilyen autó mennyire környezetkímélő, maga az autó is, meg a gyártási folyamat is mennyire környezetkímélő? Mivel ez a gyár környezettudatos, ők arra szóval úgy igyekeznek, hogy minél kevésbé szennyezik a környezetet. Most értem az alatt, mivel alapjában megújuló energiát használnak fel a gyártáshoz. Ez az egyik, a Tesla modelles típus az alumíniumból készült. A szennyezés, az, hogy eldobálják az egyéb ilyen nem hasznosítható anyagokat, azt újra hasznosítják. Az akkumulátort 100%-ban újra hasznosítják. Én még nem hallottam olyan villanyautósról, aki cserélt volna akkumulátort egyáltalán a kocsijában. Akkor hátrány az, hogy töltési idő. Igen, az autók 90-95%-ban csak állnak. Most ezt a 95%-ot valahogy ki kéne használni, hogy akkor azt mondom, hogy egy lassú csepp töltéssel töltöm az autót, és egy éjszak alatt feltölt. Nem tudom úgy benyomni 5 perc alatt, vagy 10 perc alatt benyomni az áramot. Vannak már olyan szupertöltők, amikor a Teslát 20 perc alatt feltölti félig az akkumulátort, és akkor 250-300 kilométert megyek vele ezzel az energiával, és utána már annyira sűrűn vannak ezek a szupertöltő állomások, hogy nem éri meg, hogy kivárjam a 100%-os telítettséget. A többi csak előny, kezdve a nyugodt vezetés, az automata sebességváltó, mert minden elektromos autó automata sebességváltóval rendelkezik, egy fokozat van. Nincs kuplung, nincs kipufogórendszer, nincsen olajcsere, szervizigény abszolút nulla. Szóval előnyei, gazdasági előnyei vannak. Egészségügyi előnyei vannak. Most nem a levegőszennyezésről beszélek, a rezonanciáról beszélek. Gyakorlatilag annyira kevés kicsi a fogyasztás egy villanyautónak, mert hatásfok miatt van ez. Most mondok egy példát, egy nagyon jó dízelautónak a hatásfoka 40% körül van. Ellenben a villanyautónak a hatásfoka 95%, 96%. Vagyis, most ha ránézünk egy Teslára, 367 lóerő, most nem tudom, a fióknak biztos sokat mond, vagy 271 kilowatt, és a fogyasztása annyi, mint hogy a benzinben 2 liter alatt fogyasztana 100-on. Akinek a gyorsulása 5, most ennek a Teslának 5,2 másodperc. Mondta, hogy egy ilyen autó 200-300 km tud menni, és hogy ezt mekkora sebességen tudja megtenni. Attól függ, autó típusa válogatja, ez függ a motornak a teljesítménytől. Például a Tesla, említettem, hogy 270 kW-os vagy 367 lóerős. Ha 110-zel, 130-al megyek, akkor tudok menni 450-470 km egy töltéssel. Ha városban vezetek, mert ugyebár az elektromos autónak az a nagy előnye, hogy minél kisebb sebességgel megy, annál jobban fogyaszt, vagy annál optimálisabban fogyaszt. Szóval gyakorlatilag a városi terep a villanyautónak a legjobb, legpozitívabb, legoptimális változata a városi közlekedés. És akkor, ha a városban mennék csak, és ilyen maximum országúton, akkor ez olyan 20-30%-kal megnő a hatótávja. Azaz olyan 500-600 km között. És mondjuk egy ilyen elektromos autónak mekkora várható élettartama? Nem tudom megmondani. Az a helyzet, hogy még az indiai fapados autónak az élettartamát sem tudom megmondani, hogy Londonban, Angliában vannak már olyan revák, amit 2004 óta szállít India, most azok 13 évesek, és ugyanúgy működnek. Még valami nagyon nagy előny, hogy nem megy le az áruk, az értékük nem megy le, szóval nem amortizálódik. Nincs mi amortizálódjon. Egy hagyományos üzemű autó áll egy olyan 18-20 ezer alkatrészből, míg a villanyautó az 500-550 alkatrészből. Akkor mi amortizálódjon?
Igen, hát persze, mert ők mindig azt mondják, az áramot meg kell termelni. Mondom, mi így megtermeljük az áramot, hogy nem szennyezzük a környezetünket. Viszont amikor ők felhozzák a kőolajat, már mennyi tengert, óceánt szennyeznek be. Mennyi halpusztulás van. És még csak felhozták a felszínre. Utána még ezt el kell szállítani a finomítókba. Azt még az olajfinomítókba, a benzinkutakhoz el kell szállítani minden nap szinte naponta ilyen tartálykocsikban a benzint. Maga egy benzinkútnak a létesítése az hatalmas pénzzel emészt fel. Nem beszélve arról, hogy környezetszennyezési ártalmak vannak, hogy mivel a benzinkútnak van egy hatalmas tartálya a föld alatt, azt nem tudjuk, hogy az mikor lyukad ki, hogy mikor fog szivárogni, nem tudjuk. És ugyanaz van, ez gyakorlatilag egy időzített bomba a benzinkutak, nem beszélve arról, hogy mennyi baleset van közben, amikor szállítják a benzint tankerekkel, vagyis hát ilyen tartálykocsikkal, neki megy az alagútnak, például a Norvégiában történt egy ilyen eset, belobbant az egész alagút. Most az áram mindenhol van, szóval most is áramot használunk, szóval mindenhol van áram, és az elektromos autóknak alapból a 220-as konnektorból tölthető. Minden elektromos autó. Nem kell itt kiépíteni minden drágábbnál drágább töltőket, ez csak szintén egy benzinlobbinak a szólásmondása, hogy hát igen, hát milyen drága az, milyen. Egyszer megépítik, és utána működik. És nem kell ott embert tartani, nem kell ott mindig beletunkolni, beleszállítani az áramot, mert az már ott van. És Magyarországon az állam hogyan támogatja ezeknek a tevékenységét? Oly módon támogatja, hogy, mint említettem már, az zöldrendszám lehetősége adott, ott ingyen parkolás, nem kell súlyadót fizetni, regisztrációs adót nem kell fizetni, illeték átírásni, bármilyen pontosabban illeték adót sem kell fizetni, amikor én eladom valakinek a villanyautómat. Ezek ilyen járulékos költségek. A biztosító másképp számolja a villanyautóknak a biztosítási költségeit. Szóval jóval kedvezőbb árfolyamon, ez is egy előny. Illetve most már októberben, azt hiszem tavaly október 27-e táján fogadták el azt, hogy ha új villanyautót vásárolnak, akkor 21%-ban támogatják államilag. Most veszek a vásárlást, így van. De maximum 1,5 millió forintig. Szóval például veszek egy Leaf-et, akkor azt pont ki tudom használni ezt a 7-8 milliós autónak a vételárat, akkor ez a 1,5 millióval kevesebbe fog kerülni. Ez egy ilyen támogatás, ez egy pályázati módon kell, de ez csak az új autókra vonatkozik, és a tisztán elektromos autókra. Míg, ami most kilátásban van, a buszsáv használat, ezen most lobbizunk mi is, zöld autóknak, ha nem csak a taxik fognak menni, vagy a motorkerékpárok, hanem a zöld autók is, és meglátjuk, hogy most útdíj, az most úgy fog alakulni, hogy kedvezményes útdíja lesz, vagy nem. És még záró kérdésnek annyit szeretnénk megtudni, hogy a Tesla milyen egyéb projektekkel foglalkozik. Igen, akkumulátor technológia, akkumulátorfejlesztés a háztartásoknak, illetve a lakosságnak gyárt fali akkumulátorokat. Például ebben hatalmas igény van ilyen több milliárd darabra, mondom. Tesla kiépített egy akkumulátor telepet San Francisco-nak, Kaliforniában, de úgy, hogy körülbelül a telep az olyan nagyságú, mint itt az iskolának az udvara, és akkor, amikor kell energia, akkor akár több napon keresztül abból ellátja az egész város. Nagyon szépen köszönjük, hogy eljött. Nagyon szívesen máskor is.